Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most nem kevés mennyiségű szilva van itt nekünk, viszont megmutatom nektek, hogy hogyan tudtok könnyedén ilyen mennyiségű szilvából is lekvárt főzni. Először is, ugye nekem a fagyasztóba is került a szilva. Ezt a viaszos réteget, ami ugye a szilván van, ezt le kell mosni egyesével, így azért át kell dörzsölgetni, utána félbevágjátok, kimagozzátok, és már mehet is a fagyasztóba. Viszont lekvárhoz jobban azért át kell nézni, ha hibás, vagy esetleg kukacos, de ezek a szilvák nagyon-nagyon szépek voltak, akkor azt ugye inkább tegyétek félre, inkább a fagyasztóba tegyétek. A lehetőséghez képest a lekvárba egészséges és szép gyümölcsöket tegyetek bele. Itt ezt már láttátok nálam a sárga barack lekvárfőzésnél is, hogy én ezt a technikát nagyon-nagyon szeretem, én ezt anyukámtól tanultam, és ezáltal nekem gyerekek mellett is, és egyéb tennivalók mellett is a lekvárfőzés sokkal könnyebb. És itt mutatom nektek, hogy hogyan kell az edényt előkészíteni. Fontos, hogy olyan edénybe dolgozz, hogy egészséges legyen, tiszta legyen az alja, ne legyen benne sérülés, és az ecetet, amikor körbeforgatjátok, mindenhol gyönyörűen kell, hogy egy vékony rétegben legyen az edény alján ecet, mert csak így lesz jó, és csak így fogjuk azt elérni, hogy amikor beletesszük a gyümölcsöt, és egy 12-15 óra főzés után is nem fog nekünk leragadni az edény aljába, ugye a lekvár. Itt látjátok, hogy mindenhol van ecet, és gyönyörű az edény alja, utána a félbevágott szilvákat kézzel, ugye, hogy a víz ne kerüljön bele, szépen beleteszitek, eligazítva az edény aljára. Én egy kicsit púpozni szoktam, a közepe fele lehet magasabb, ahogy teszitek majd a szilvát bele, mert össze fog esni, és majd ugye rendeződni fog majd a szilva. Úgyhogy nem baj, hogyha egy picit púposra fogjátok tenni az edényeket. És ugye, amit látjátok itt, hogy itt a közepén egy picit magasabban van a szilva, mint ahogy az edénynek a széle van, de ez nem baj, mert ez szépen le fog menni. Nem kell nyomkodni, nem kell beleerőszakolni, csak szépen tegyétek rá, és ha így néz ki nektek is, az tökéletes lesz, nyugodtan tehetitek középén egy picit púposabbra, magasabbra a szilvát. A cukorral zárjuk be. Én nem szeretem, hogyha édes a lekvár. Én kevesebb cukrot szoktam használni, ez rátok van bízva, hogy mennyire szeretitek édesen, és az edény szélétől elkezditek szórni a cukrot, és utána mindenhova tesztek, hogy a szilva tetejére a lehetőséghez képest így rajta legyen a cukor. Ez már itt nekem régebb óta fent van, itt már egy picit összeesett. Itt is mutatom nektek, hogy fontos, hogy figyeljétek azért a lekvárt, amikor bezárjátok cukorral és felteszitek, alacsony lángon legyen, és így kell, hogy kinézzen több órán keresztül, hogy mindenhol mocorogjon a lekvár. Itt már nekem 3 edényben volt a lekvár feltéve. Én szeretem, hogyha egy picit alacsonyabban van, sokkal könnyebb kiszedni, viszont itt a nagy lángon egy kicsit játszani kellett, itt apa is egy kicsit kirakózott, egy kis vaslapot tettünk alá, és a szélére még ugye tettük a tepszit, hogy minél jobban ugye bent maradjon a hő, és elérjük azt, hogy mindenhol egyformán mocorogjon a lekvár. Nyugodtan mozgathatjátok erre-arra a tűzhelyen. Viszont nagyon-nagyon fontos, hogy ne nyúljatok bele, ne kavarjátok meg a lekvárt, és így el tudjátok azt érni, hogy nem kell nehéz lekvárfőzésbe menni, mert több óráig fent lehet a lekvár, itt már nekem 5:30 volt, és én reggel kezdtem el ezt a szilvát,
olyan 9-10 felel tettem fel, és fél 6-kor még ugye így nézett ki. Én viszont itt azt mondtam, hogy fél 8-kor zártam el, és másnap újra alágyújtottam, és akkor folytattam a befőzést, és itt már látjátok, hogy elő vannak nekem készítve az üvegek. Viszont fontos, hogy a szilva mennyiség, ami benne van, jóval a fele alá essen a lekvár. Ha annyira összeesett, akkor fűszerezzétek fahéjjal, szegfűszeggel, és őrölt szegfűborsot tettem még rá, ez nagyon-nagyon finom, és én nem szeretem a cukorral már utána sokáig főzni, hogy ne karamellizálódjon benne a cukor. Ha beletettitek a fűszereket, akkor én belenyúltam botmixerrel, összevágtam egy picit, mert én szeretem, hogyha a szilva nem ilyen darabos marad, és amikor ugye megvolt a botmixer, a fűszer is ugye szépen el lett benne keverve, én meg is kezdtem a kiszedést, mert nem szerettem volna, hogy a cukorral karamellizálódjon, tehát figyeljetek arra, hogy a fele alá essen le a lekvár, mert akkor így már nagyon a végén lesz a lekvárfőzés, és nem kell mellette ott állnotok kavargatni, hanem tényleg csak ez a pár mozdulatig kell ott lennünk, ameddig ugye belekavarjuk a fűszert. Ez a lekvár nekem tartósítószer nélkül készült. Itt látjátok az üvegeket szépen teletöltve. Én a meleg dunszba hiszek, a takarós verzióban, én anyukámtól ezt tanultam, és itt mutatom nektek az edény alját, hogy milyen gyönyörű. Nem számoltam ki, de egy olyan 13-14 órát szerintem fent volt a lekvár, és ennél nagyobb elismerés szerintem nem kell, finom, hogy a gyerekeimnek így ízlik, és én erre is törekszek mindig, hogy úgy alakítsak ki mindent, úgy ízesítsek mindent, hogy az nekik a lehető legfinomabb legyen, és azt szeressék, amit én készítek, és ne a bolti ízfokozós verziókat kapjanak rá, mert sajnos rá lehet kapni. Itt mutatom nektek a kiszedést. Ugye erről már beszéltünk a baraszlekvárnál is, tepszibe tesztek vizet, beleteszitek az üvegeket, és nekem van ez a kis szilikon kiszedőm, ez nagyon-nagyon jó, mert ez megkönnyíti a kiszedést. És a tűzhely egy picit égjen alatta, mindegyik üveg aljába beletesztek egy pici lekvárt, és szépen teletöltögetitek, amikor átmelegedett már az üveg, és utána a kupak jól záródjon, és szorosan húzzátok rá a tetőt, és már mehet is a takaró alá. Amikor a lekvárt szeditek ki, ugye vigyázzatok vele, mert puttyog, éget, meleg, óvatosan szedjétek, és ha le kell, konyharuhával vigyétek a helyükre, a takaró alá. Itt már látjátok, hogy én így beszoktam bugyolálni párnával, takaróval. Itt általában a dunszban 2-3 napot van, és itt utána már mehet a kamrapolcra, és több évig eláll. Itt mutatom nektek az edény alját is, hogy látjátok, hogy nem tapadt le. Itt már az utolsó edény lekvár, amit már ugye készítek, és itt is látjátok, hogy milyen gyönyörű, sűrű a lekvár. Itt is a legvégén nyúltam bele, amikor már a gyümölcs a fele alá esett, és csak utána kezdtem el tudni szólni. Baby. Baby. Finom? Igen. Mert tudjátok, ennél a lekvárfőzésnél nagyon fontos, hogy ne nyújj bele, ha már belenyúltál, belekavartál, onnantól kezdve már kavargatni kell, és ez a folyamat megszakad. És itt látjátok, hogy az edény is milyen gyönyörű az alja, egy mozdulattal elmostam, és a konyhám rendben van, ahogy én imádom és szeretem, és semmi nehézséget nem okozott ez a lekvárfőzés, nem puttyogott, könnyű volt kiszedni.